Réges-régen egy messzi-messzi galaxisban volt egy csatorna, amin még nem volt Star Wars tartalom. De most végre megtört a jég. Tartsatok velem! Sziasztok, ez itt az Összeraklak következő része, és a mai rész egy icipicit egyedi lesz kettő szempontból is. Az egyik, hogy végre, ahogy az elején is láthattátok, Star Wars tartalom is kerül fel a csatornára. És a második dolog, amitől egy icipicit speciális most ez a rész, hogy nem egy konkrét építőkészletet mutatok be, hanem egy minifigura pakkot kaptam, mégpedig a Joybricks-től, szintén egy külföldi webshop, ők tiszteltek meg a bizalmukkal, és kaptam tőlük 3 szettet egyébként, egy minifigura pakkot, valamint 2 nagyobb elemszámú készletet, hamarosan azok is sorra kerülnek. Ebben a pici zacsiban rejtőznek a minifigurák, de még mielőtt kibontanám, egy-két szót azért ejtenék a Joybricks-ről, akiknek a weboldal egyébként a joy.com. Azért mutatom itt az 5-öst, mert 5 O betű van a közepén. A Barwirhez, Ledbrickhez, Blockbrickworldhöz, Let's Do It Yourselfhez hasonlóan ők is egyedi építőkészleteket forgalmaznak, valamint Lego replikákat is, de én most itt egyedi készleteket mutatok be, Lego replikákkal egyelőre nem kívánok foglalkozni, majd meglátjuk. Az oldalukhoz az elérhetőséget megtaláljátok a videó leírásába, keresétek fel, nagyon-nagyon-nagyon jó áraik vannak nekik is. És még egyszer köszönöm a bizalmukat. Na szóval, van itt ez a kis minifigura készlet, amin van itt szám, a G019-es, ez az egésznek a kódja, hogyha egybe vásároljuk meg a 8 minifigurát, és mint már említettem, Star Wars-os minifigurákról van szó. Pontosabban egy egész új készlet, a Legion Elite Soldier nevet viseli, tehát légiós elit katonák, hogyha le akarom fordítani. 8 darab minifigura van benne, és sorban a GH0 143-as számútól a GH0 150-esig tart. És a nagy zacsiban volt 8 kis zacsi, mindegyik egy-egy minifigurának van szentelve, és hogyha jól látom, érdekes mód, a minifigurák nagyjából össze is vannak egyébként rakva, legalábbis a lábra rá van téve a torzó rész, és rajta van a fej, össze-vissza köpenyeket, fegyvereket, egyéb kiegészítőket, kezeket kell feltenni, és ha jól látom, akkor több két arccal is rendelkezik. Na, ez üdvözlendő, ez tök jó, hogy egyedi készletekben is látni ilyet. Én most itt nem is bontogatom fel külön mindet, ti is láthatjátok, hogy egy zacsiba szépen itt szét vannak szórva az elemek. Én mindjárt össze is pattintom őket, és utána pedig akkor megnézzük a 8 darab minifigurát egymás után. Hát, ez gyorsan megvolt. Még mielőtt elkezdeném a figurák egyéni bemutatását, azt már megjegyezném, hogy iszonyatosan könnyű volt összerakni őket. Én eddig csak slubanos minifigurákat raktam össze. Hát ott a készfejeknek a behelyezése például rettenetes kézszenvedés. Itt nagyon-nagyon simán bepattantak a helyükre, ugyanígy a kezek a torzóba, a hajak, sisakok, úgyhogy le vagyok nyűgözve. Korábban még ilyen minifigura csomaggal nem volt dolgom, ezért a talapzatok is meglepetést jelentettek számomra, de nagyon-nagyon jól mutat a 8 figura egymás mellett. De szépen menjünk is végig rajtuk. Itt van a 143-as sorozatszámú kis figuránk, ami egy Mimban Stormtrooper. Ugye a Mimban az egy mocsárbolygó, bányászbolygó egyben, ezért meglehetősen nedves éghajlattal rendelkezik. Ugye ezek a rohamosztagosok pont ezért egy kicsi átalakítottabb öltözékkel rendelkeznek, hogy a nedves éghajlathoz is megfelelő legyen. Kicsit sötétebb terepmintás öltözetet kaptak, nagyon szépen printelve vannak szerintem rajta az elemek, a sisaknak a kidolgozása tök jó. Ugye ezekre az öltözékekre már az volt a jellemző, hogy a páncélrészek között, például ugye a mellvért és a váll között, vagy a csípőnél nagyobb rések voltak, hogy nagyobb mozgástere legyen a rohamosztagosoknak. 3 minifigura kapott köpenyt, köztük ez a rohamosztagos is, ugye ezeket a kezekkel kellett felrögzíteni, mind ilyen, hát nem is tudom, milyen kis vászonszerű, vagyis nem is tudom megmondani, hogy milyen anyagból készítették. Igazából teljesen megteszik azt, amit kell.
Nem mondom, hogy a legjobb minőségű, de jól mutat így összességében. És még ugye van egy E11-es puska a kezében. Egyébként a rohamosztagos minifigurák, akiknek ugye van sisakja, csak egyetlen egy arcot kaptak, ennek is egy egész morci arckifejezése van. Ez a Mimban Stormtrooper egyébként a Solo filmben jelent meg először. Ugye Solo, egy Star Wars történet, azt hiszem ez volt a magyar címe. Második rohamosztagos pajtink, egy kicsit világosabb felszerelésbe, ő egy Remnant Stormtrooper. Ugye az Endori csata után a Jedi visszatérbe volt, a birodalom maradványai szétszóródtak, és több kis hadúr emelkedett föl, és igazából ezeknek a hadúraknak a feláldozható őrei voltak, sokszor zsoldosokból verbuválva. Néztem róluk képeket, és azt kell mondjam, hogy nekem túl világos ez a páncél. A képeken egy kicsit sárgás-zöldesebb színű volt a páncéljuk. Ugyanaz a típusú sisak, egyébként ugyanaz a típusú mellvér. Annyi, hogy ezen van egy bónuszelem, rá lehetett rakni a mellvértre még egy plusz páncélréteget, aminek a hátulján vannak kis studok, kis bütykök, és fogalmam sincs, hogy ezek egyébként mire szolgálnak. Ezekre lehetne valamit tenni, még bónuszként, vagy ezek ilyen hátizsákot jelenítenének meg, nem tudom, de ennek is nagyon szépen printelve vannak a különféle elemei, és ez is egy E11-es puskát visel. Mindegyik, ugye, mint mondtam, talapzaton áll. Egyébként érdekes mód, 2 minifigura kivételével mindnek fekete a kézfeje, ezek valószínűleg kesztyűt viselnek, mert hát világos bőrű karakterekhez a fekete kézfej az eléggé furán mutatna. Ja, és ők a Mandalori sorozatban tűntek fel először tudtommal. Utána nézegettem kicsit a figuráknak, őszintén bevallom, mert én nagyon szeretem a Star Wars-t, durván a 2004-2005-ig minden megjelent könyvet is elolvastam. Az első 3 résszel, valamint ugye a prequel szériával tisztában vagyok. Az új hullámos filmekből, a Disney érából is láttam a filmeket, a sorozatokat viszont nem mindet, köztük az Andort se, a Mandalorinak az új évadát nem, és ezek a figurák egyébként sokan ezekből a sorozatokból vannak. Következő figura pajtink egy Mud Trooper, vagy más néven Swamp Trooper, a nevéből kitalálható Swamp mocsár, hogy ők is a most tovább körülményekre szakosodtak. Ugye a Birodalmi Karida Akadémián elsősorban pilótákat képeztek ki, de voltak olyan kadétok, akikből Swamp Trooperek lettek. Különféle mocsarakban is gyakorlatoztatták őket, valamint az engedetlen kadétokat előszeretettel áthelyezték gyalogos osztagba Swamp Trooperré, vagy Mud Trooperré, ki hogy szereti mondani. Ugye a 224. birodalmi páncélos hadosztálynak a Mud Trooperei a Mimban hadjárat során harcoltak a Mimban bolygón, ők is körülbelül ugyanígy néztek ki. És érdekesség, hogy Han Solo maga is Mud Trooper volt egyébként a Mimbanon, míg Chewbaccával együtt dezertáltak végül. Ugye ezután csatlakozott Tobias Beckettnek a bandájához is. A mellvértjük a birodalmi tisztekéhez hasonló, ugyanúgy egyébként, ahogy a sisakjuk is, és plusz érdekesség, hogy van rajta szemüveg, valamint jár hozzá sokszor egy oxigénmaszk is, ugyanis ők sokszor nagyon veszélyes, szinte a létfenntartáshoz elengedhetetlen gázokat nem is tartalmazó helyeken harcoltak, úgyhogy kellettek ilyen extra felszerelések, és az ő fegyver egyébként egy távcsöves SX-21-es puska. Azt majd elfelejtettem, ő már 2 arccal rendelkezik, hiába van sisakja, mindjárt leaplikálom. Az egyik arc egy ilyen kicsit morcos arc, a másik pedig egy teljesen vicsorgó ábrázat. A másik rohamosztagosnak meg sem mutattam az arcát, ugyebár neki csak egy arca van, ahogy mondtam. Körülbelül ugyanazt a morci arc kifejezést kapta, mint az első rohamosztagos. Itt kicsit cseréltem a sorrenden, ugye 140 144, itt a Mud Trooper az a 146-os sorozatszámot viseli, és a 145-ös ez a Mud Trooper Captain, tehát ő már egy tiszt a Mud Trooperek között. Csak azért cseréltem meg, mert az alapinfókat a Mud Troopernél akartam elmondani. A Mud Trooper Captainnek a ruhája az nagyon hasonlít a sima Mud Trooperére, a fegyvere is ugyanaz, annyi, hogy a sisakja picit más, valamint van egy kommunikátor a szája előtt, valamint van még itt egy nagyon fura tárgy a kezébe, fogalmam sincs, hogy micsoda, ezt légy írjátok már meg
kommentben, a képeken láthatjátok. Neki is ugyanaz a köpenye van, mint az első rohamosztagosnak, meg a Mud Trooperünknek. Két arckifejezéssel rendelkezik, az egyik egy ilyen semleges ábrázat, a másik pedig neki is egy nagyon vicsorgó pofázmány. A kezén pedig található egy vörös sáv, ez egyébként ott van a sima Mud Trooperén is, hogyha jól tudom, ez azt szimbolizálja, hogy ők a normál katonák, a felcsereknek talán zöld sáv volt a jobb karján, itt a biceps környékén. Ők voltak lényegében a katonák, négyen, és akkor van 4 egyedibb karakterünk. Az első a Leipa nevet viseli, hát ő egy tiszta rejtély volt számomra, ugyanis semmiféle Google keresés nem hozott rá találatot, míg nem az internet bugyraiban, a Redditen megtaláltam, hogy valószínűsíthetően a Bad Batch animációs sorozatból egy karakter, mégpedig Vice Admiral Rampart karaktere, csak valamiért ebben a pakban Leipa nevet kapott. Egyébként nem is nagyon hasonlít rá, tehát legalábbis a haja. Én a képeken, amit láttam, egyáltalán nem így nézett ki az admirálisnak a haja. A tipikus felsőbbrangú admirálisi egyenruhát viseli, ott vannak rajta ugye a rangjelzések, öv, szintén printelve van egy kis pisztolya, van egy arckifejezése, ami morcos, és akkor van egy másik arckifejezése neki is, ami inkább egy picit olyan megrettent, legalábbis szerintem. Ezen a figurán nem sok egyedi dolog van egyébként. Nem úgy, mint a következőn, ugye ő a 148-as számú figura, akinek a neve Cyril Karn. Ő az Andor sorozatban tűnt föl. Ő a Premor hatóságnak a felügyelő helyettese. A sorozatnak úgymond a másodlagos rossz fiúja, aki mindenképpen szeretné elkapni Andort, mikor az megöli egy-két kollégáját, hogy most szándékosan vagy sem, attól tekintsünk el. Róla is néztem képeket. A képeken, legalábbis a sorozatban világosabb színű kék volt a ruhája, hogyha jól láttam. Itt nagyon-nagyon sötét árnyalatot kapott. Egyébként nagyjából úgy néz ki, tehát a printelt részek tök jól mutatnak rajta, ugyanazt a mintázatot kapta, mint a ruha a sorozatban, valamint maga a sisak is tök ugyanaz. Neki is van egy puskája és 2 arckifejezése. Az egyik egy kicsit mérges, a másik pedig neki is egy ilyen megrettent, félős arckifejezés. Egyébként nem nagyon hasonlít a figurának az arca a sorozatbeléhez, de ettől tekintsünk el. Az egyik fő minifigura, ugye az előző sorozatnak a névadója, Cassian Andor figurája. Nagyon szép, printelt öltözéket kapott, a torzóján elől-hátul tök részletes a nyomtatás, van egy hosszú lobonca, 2 arckifejezése, neki is az egyik egy ilyen semleges, a másik pedig egy vicsorgó, mint hogyha éppen most indul a csatába, vagy most dühítették volna fel. Neki egy icipicit fura színárnyalatú szerintem a keze, míg a Leipa figuráé, ez a normál, világos színű kézfej, neki egy picit ilyen latinosabb, olajosabb színű a bőre. Róla nagyon sok mindent nem akarok elmondani, mivel az egyik főszereplő a sorozatban, valamint a sztoria, a történet, a kalandjai, azok beleférnének egy jó hosszú epizódba is, úgyhogy aki akarja, az úgyis utána néz, vagy a sorozatban megnézi. Egyébként szerintem egy nagyon-nagyon jó sorozat, attól függetlenül, hogy nem láttam még teljes egészében. Nekem ugye a Zsivány 1-es is tetszett, és azt az érzés hozta elő újra. És akkor az utolsó minifiguránk, a 150-es számú minifigura, Luthen Rael-nek a figurája, aki szintén az Andor sorozatban tűnt föl. Ő egy ember, hatalmas meglepetés, antikvárius és egyben forradalmi vezető, a Coruscanton található üzleten lényegében csak a kémhálózatának az álcájául szolgál. Neki egy ilyen őszes hajkoronája van, 2 arckifejezése szintén. Az egyik egy picit ilyen mosolygó, elégedett, a másik pedig egy morcosabb. Nem is tudom, miért szedem le a hajakat, amikor csak elég lenne megfordítani. Na mindegy. Zöldes színű ruhát kapott, van egy kis pisztolya, ugyanúgy a kesztyűs kézfej, nagyon szépen printel van neki is az elem, van a kabátrész alatt még egy plusz sötétebb, ilyen zubbony rész, valamint egy vörös övet is láthatunk, ő is
talapzaton áll, mint a többiek. Szóval ők lennének ez a 8 minifigura. Én őszintén szóval nagyon-nagyon örülök, hogy megkaptam ezt a minifigura csomagot. Mint mondtam, ez az első. Én a minifigurákkal is tökre elégedett vagyok. Lehet, hogy aki vérbeli Star Wars rajongó, az több hibát vél rajtuk felfedezni. A véleményeteket a figurákról kérjek, mindenképpen írjátok már meg kommentben, mert kíváncsi vagyok rá. A minifigurákat egyenként is meg lehet venni, úgy $1 áron, valamint egybe csomagban $8, plusz rájön egy $5 szállítás, tehát olyan $13 ide Magyarországra, az 4000 forint fölött van, hogyha most jól számoltam fejbe. Egyébként van a Joybricks-hez egy kuponkódom, de az itt nem érvényes, viszont hogyha megnézitek a többi terméket, akár használhatjátok is, az OSSERAKLAK discount kód megtaláljátok a videó leírásában, viszont ez annyit tesz, hogy $50 felett $3 kedvezményt ad. A semminél ez is több. Én köszönöm még egyszer a Joybricksnek, hogy elküldték nekem a készleteket. Remélem, hogy tetszett nekik is ez a videó, remélem, hogy nektek is tetszett ez a bemutató. Mindenképpen kommenteljetek, légy szíves, abból szeretnék tényleg többet látni. Nyugodtan rányomhattok a feliratkozás gombra, bizony, valamint lájkolhatjátok is a videót, és hamarosan érkezem a következő bemutatóval. Addig is további szép napot nektek, az erő legyen veletek. Sziasztok!